menete. Első, belépünk a gyóntatószékbe, dicsértessék a Jézus Krisztus. Második, letérdelünk vagy leülünk. Harmadik, keresztvetés az Atya, a Fiú, a Szentlélek nevében. Ámen. Harmadik, negyedik, Gyónova mindent beállíts le. Gyónova mindenható Istennek, és neked lelki atyám, utolsó gyóvásom. Én bűnöket követtem el, utoljára gyóntam, 1 hónapja, 1 éve, 10 éve, hamvazó szerdára, stb. Ez egy zárójeles megjegyzés. Bűnök felsorolása, lásd a lelki tükröt. Végén több bűnök, de nem emlékszem. Itt lehet kérdezni a gyóntatótól. Gyóntató tanácsai. Aztán bánataim, elimádkozása, teljes szívemből szánom és bánom minden bűnömet, mert azok az én jó Istenemet megbántottam. Erősen fogadom, hogy Isten segítségével a jóra törekszem. És bűnöket kerülöm. Ámen. Történet más szavakkal is, de a bánat és a javulás szándéka benne kell, hogy legyen. 8. A gyóntató feloldozása, amikor ezeket mondja. Feloldozlak téged az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Keresztet vetünk. 9. Gyóntató. Magasztaljuk Istent, mert jóságos hozzánk. Gyónó, mert örökké szeret minket. Gyóntató, Isten megbocsátotta bűneidet, menj békével. Gyónó, Istennek legyen hála. Ez a párbeszéd elmaradhat. 10. Elköszönés, dicsértessék a Jézus Krisztus.